Sziasztok, szevasztok, itt a George Architective. Tudom, megint régen tettem fel videót. Viszont van egy régi tartozásom, úgymond így. Végül úgy döntöttem, hogy elkészítem a Halo univerzum teljes történetét, és összeszedem a teljes 14 játékból, 20-nál is több könyvből és több filmből álló univerzum darabjait, és a teljes videót elkészítem belőle. A régi részeket is újra vágtam. Kiegészítettem és részletesebben elkészítettem, bár ennyire részletesen direkt nem is akartam régebben megcsinálni, de sok tévedést és félreértést okozott, így talán érthetőbb és teljesebb képet mutat majd. Remélem így jobban sikerült és szórakoztatóbb lett. Jó szórakozást hozzá! A Halo univerzumának története több százezer évvel ezelőtt kezdődik. A játékokban, filmekben felvázolt események előtt. Ebben az időben élt egy technológiailag fejlett faj, a prekurzorok. Ez az istenszerű lényekből álló faj, melyeknek a technológiájuk azon az elképzelésen alapult, hogy maga az univerzum egy élő és érző entitás. Biomechanikus életformákat és szerkezeteket hoztak létre, melyek maguk is intelligens életformák voltak. A hitvallásuk a felelősség palástja volt. Ez az eszme nem más, mint az, hogy az éppen aktuálisan legfejlettebb technológiával rendelkező fajnak kell gondozóként viselkedni a galaxisban, és megvédenie az alacsonyabb technológiával rendelkező, vagy éppen felemelkedő fajokat. Elmúlásuk idején ezt a gondozói szerepet az éppen felemelkedett, magas technológiával rendelkező népnek szerették volna átadni. Onokon át gondozták az univerzumot, míg gondoskodásuk alatt két faj emelkedett ki az univerzumban található számtalan faj közül. A Forerunnerek faja, akik az általuk feltérképezett űr, minden pontját felfedezték, belakták. Mindenhol kolóniákat, kutatóállomásokat és bázisokat telepítettek. Hittek az igazságban, az igazságosságban és a békébe. A vezetőségük az építő mesterből, aki mondhatni a politikai vezetőjük volt, a népek tanácsából, akik a nép legidősebb, legtapasztaltabb tagjaiból álltak, valamint a kutatásért felelős vezető Librarian és a katonai parancsnokából, Librarian férje, Didautból állt. Ebben az időben a Forerunnerek birodalmában béke és megértés honolt, és mit sem tudtak az elkövetkező időkről. A másik faj, akik magas technológiával rendelkeztek, ha nem is olyannal, mint a Forerunnerek, de elég magas, az űrutazásra, harcra alkalmas technológiával rendelkeztek. Ez a faj az emberek faja volt. A Halo univerzumában az embereknek a Föld volt a szülőbolygójuk, melyet egy atomháború után el kellett hagyniuk, mivel az lakhatatlanná vált. Majd a kalandozásaik során a Reach bolygó lett a központi bolygójuk. Több más általuk felfedezett fajjal is szövetségre léptek és létrehoztak egy galaktikus, szövetségen alapuló birodalmat. Folyamatosan terjeszkedtek, és hamarosan az űr meghatározó fajává váltak. Ekkor a prekurzorok úgy döntöttek, hogy az ember lehet az a faj, akiknek átadhatnák a felelősség palástját, a galaxis gondozói szerepét. Viszont ez a Forerunnereknek nem tetszett, mivel ők egy magasabb technológiai szinten álltak, mint az emberek. Úgy gondolták, hogy a felelősség palástja csak is őket illetheti meg. Ezért háborút hirdettek a prekurzorok ellen, és szinte ettől egyig elpusztították őket, míg az általuk létrehozott életformákat és szerkezeteket is elpusztították. A prekurzorok végső elkeseredésükben a háború vége felé létrehoztak egy menekülési utat. Fajuk egyes példányait elporlasztották, majd ezt a port urnákba töltötték, hogy azokból újjászülethessenek, majd az urnákat egy űrhajóra pakolták, és elmenekültek vele az ismert univerzumból. A Forerunnerek magukévá tették a felelősség palástját, és azt hirdették, hogy a prekurzorok átadták nekik a gondozói szerepet. Ami persze hazugság volt. Egy napon aztán mégis utolérte a végzet a Forerunnereket. Az emberiség terjeszkedése folyamán
véletlenül rábukkantak a prekurzorok űrhajójára és a benne lévő urnákra. Az urnákban lévő por ekkorra már úgymond elfajzott, megromlott. Már nem volt képes újra alkotni a prekurzorok faját, hanem akiket megfertőzött, azokból egy új faj, egy Flood nevű parazita faj jött létre. Egyetlen céljuk volt, hogy minden élőt magukba olvasszanak, kollektívájuk részévé tegyék és szaporodjanak. Minél intelligensebb lényt kebeleztek be, annál okosabbak lettek. Így jött létre az ős Flood is, akivel Master Chief találkozott. A galaxisban ezután vírusszerűen szaporodtak, és minden lakott rendszerre veszélyt jelentettek. Természetesen az emberiség azonnal felvette velük a harcot, és hozzájuk csatlakozott az akkor élő többi szövetséges másfaj is. Az egyesített ember és másfajúak seregének vezetője lett a Hakun, Csakkonon született ember. Sanyó Forchenko, akit ekkorra, mint az egyesített hadseregek parancsnokát, az admirálisok uraként ismer. Ez az egyesített hadsereg számos bolygón és azok űrén át üldözte. Pusztította a Floodot, míg el nem értek a Forerunner faj határára. Itt, amikor behatoltak azok felség területére, felfedezték, hogy több bolygót is bekebelezett már a Flood, amit a Forerunnerek ekkor még nem is észleltek. Ezért egy rossz döntés alapján az admirálisok ura kiadta a parancsot, hogy el kell pusztítani azokat. Több millió Forerunnerrel egyetemben. Persze a Forerunner tanács ezt azonnali támadásnak vette, mit sem tudva a Flood létezéséről, és azonnal háborút hirdettek a támadók ellen. Didakt volt a Forerunnerek hadseregének vezetője, és tűzzel, vassal irtotta az emberiséget. A háború alatt még saját kis külön hadsereget is létrehozott egy emberi kolóniából, a proteánokból, a saját genetikai összetevőit adta hozzá az ott talált emberekhez, így a háborús gépezetének egy magasabb intelligenciával és ellenálló képességgel felruházott fajt létrehozva. Az emberekkel való háború nem ment jól, és azok egyre jobban behatoltak a Forerunner felségűrbe, és ez aggasztotta a vezetőséget, ezért megbízták a két vezetőt, Librariant és Didaktot, hogy találjanak egy módszert az emberiség visszaszorítására. Librarian, mint a kutatók vezetője, hosszas kísérletezés után kidolgozott egy módszert, pontosan nem tudjuk mit, amivel még az írmagját is ki lehetett volna írtani az emberiség. Didakt viszont a felelősség palástjára hivatkozva ellenezte ezt, és túl agresszívnak találta az emberekkel szemben. Didakt indoka elnyerte a nép és az mesterépítő támogatását, és az ő kezébe helyezték az emberiség visszaszorításának módszerét. Didakt felhasználta Librarian kutatását, és az emberiséget genetikai mutációkkal lealacsonyította a kőkorszaki emberek szintjére, ezzel visszaszorítva őket a szülőbolygójukra, a Földre. Ezt követően Librariant bízták meg az emberek gondozásával, aki hosszasan kutatta az emberi civilizáció történelmét, míg rá nem jött, hogy az emberiség sosem akarta megtámadni a Forerunnereket, és csak a Floodot akarták elpusztítani, valamint úgy gondolta, ha már a Forerunnerek nem lesznek, akkor az emberiség lehet az egyetlen civilizáció, aki méltóvá válik a felelősség palástjára. Persze férjével ezzel kapcsolatban sem értettek egyet. Didakt úgy gondolta, az emberiség nem méltó a felelősség palástjára, és az mindig is csak a Forerunner faj felelőssége lesz. Közben a Flood is egyre nagyobb területeket hódított meg a Forerunner felségűrben, mire rájöttek a Forerunnerek, hogy a Flood az igazi ellenségük. A Flooddal is felvették a harcot, de az olyan gyorsan és nagy mennyiségben szaporodott, hogy nem tudták legyőzni őket. Számtalan próbálkozásuk volt, létrehozták a Candibrias nevű szuperszámítógépet, mellyel megterveztették volna a Flood elleni küzdelmet, de ez nem járt sikerrel. Megalkották a zeneszerző nevű szerkezetet, mellyel biomechanikus élet formájúvá váltak volna, így elnyerve az örök életet, valamint a Flood elleni védelmet. Viszont a kísérletük csúnyán kudarcba fulladt,
Mivel minden a zeneszerzővel készített életforma egy kicsavarodott, gusztustalan életforma lett, minden söbrendűséget nélkülözve. Ebben az időben vetette fel Didakta védelmi bolygók ötletét, mellyel határvédelmet hozhattak volna létre. Ilyen volt a későbbiekben Requiemnek hívott bolygó. Az ötlet jó volt, viszont túl sokáig tartott volna létrehozni, és az idő szorította őket, így ezt az ötletet is elvetették. Miután minden kísérletük kudarcba fulladt, úgy döntöttek, ha a Floodot nem tudják legyőzni, elpusztítanak minden életformát a galaxisban, saját magukkal egyetemben ezzel a galaxisban található minden Floodot is elpusztítva. Ezért elkészítettek egy pusztító fegyvert, melyet halónak neveztek el. Ez egy a galaxis szerte elhelyezett gyűrűrendszer volt, melyet egyszerre elsütve minden életet ki lehetett oltani a galaxisban, majd pedig genetikai minták alapján újra be lehet népesíteni azt. A gyűrűkön külön ökoszisztémát hoztak létre, melyeken forerunnerek éltek és dolgoztak. Minden gyűrű kapott egy mesterséges intelligenciát is. A gondozókat, akik robotok segítségével felügyelik a gyűrűket, és elindítják az újratelepítési programot, ha már a forerunnerek nem lesznek. A galaxisból begyűjtötték minden életformának, fűnek, fának, bokornak, állatoknak, intelligens lényeknek a genetikai mintáit, sőt minden példányból még élő példányokat is elraktároztak a halok rendszereibe. A Flood háborútól a nagyra becsült ellenségének, az admirálisok urának halálától, a szeretett proteánjainak pusztulásától Didakt lassan becsavarodott. Nem értett egyet a halók használatával, hogy minden életet elpusztítsanak, beleértve a sajátjukat is. Ezért egy új tervet eszelt ki. Kitalálta, hogy a zeneszerzővel biomechanikus hadsereget hoz létre. Ezért ellopta azt, majd elsőnek a szeretett proteánjait változtatta át, de amikor azokkal végzett, úgy döntött, hogy az emberiség maradékát és a halókon, kolóniákon élő forerunnereket fogja átváltoztatni. Librarian, akit ekkor már az indexeléssel, a genetikai anyagok begyűjtésével bíztak meg, látta a férje lassú megőrülését, és úgy döntött, véget vet annak. Besétált a hálókamrájukba egy fegyverrel, és lelőtte őt. Majd testét a Requiembe zárta, szeretett proteánjaival együtt, ahol digitálisan lemette annak elméjét, és úgymond meditációként bezárva hagyta, annak reményében, hogy majd az eltelt évezredek alatt kitisztul az elméje, és ha majd az újratelepítés befejeződött, ő vezeti majd az emberiséget a felelősség palástja által kitűzött cél felé. Ezt követően a tanács a halókat elsütötte, és minden élő teremtmény megsemmisült a galaxisban. Kivéve a Floodot. A forerunnerek elképzelésével ellentétben a Flood mégiscsak túlélte a hélók elsütését. A hélók elsütésekor már több, a fegyvergyűrű rendszeréhez tartozó mélyen fekvő űrbázist is megfertőzött a Flood, és mielőtt azokat elsütötték volna, a számítógépes rendszer azok védelme érdekében lezárta azokat. A Flood egyes egyedei odalent túlélték a hélók elsütését, és csak csöndben vártak, hogy valaki kiszabadítsa őket. Eltelt pár száz vagy 1000 év, és a halókon hagyott technológia működésbe lépett, és minden elpusztított világot újra teremtett, és minden lényt a saját világába visszatelepített. Az emberiség újra fejlődni kezdett, és 2500 év elteltével, megismételve sokatszori önmagát, újra az űrcivilizációvá fejlődött. Megalakult az Egyesült Nemzetek űrparancsnoksága, ami minden nemzetet magába foglaló konglomerátum lett, melynek feladata a fel nem fedezett űr feltérképezése volt. Az ismert galaxis gyorsan benépesítette, az egyesült emberi faj több száz kolóniát hozva létre. Úgy tűnt ez az aranykor az emberiségnek, mivel ekkor az egész galaxisban béke honolt, viszont ez törékeny béke volt. Az egyik kolónia a másikra támadt, majd lázadások ütötték fel a fejüket.
Ekkor hozták létre az ONIT, az űrtengerészeti hírszerzési hivatalt, melynek feladata a hírszerzés és elhárítás lett. Valamint ekkor kezdték meg a Spartan program létrehozását is, amellyel genetikailag és teljesítménynövelő eszközökkel felturbózott szuperkatonákat akartak létrehozni, ezen lázadások leverésére és az ókori spártaiak kiképzési módszereit akarták modern köntösében újraalkotni. Ebben az időszakban kezdte pályafutását a zseniális tudós dr. Catherine Elizabeth Halsey, aki sok kutatási projekt közül a Spartan programot választotta. A programot átalakította a maga elképzelése alapján, és megkezdte annak kivitelezését. Abban a tudatban, hogy a nagyobb jót képviseli, a programhoz passzoló gyermekeket raboltatott el, akiket gyorsított eljárással készített klónokkal helyettesített, akik emiatt gyorsan megbetegedtek és meghaltak. Így a gyermekek programban való részvétele titokban maradt. Ezeket a gyerekeket hosszas katonai kiképzésnek vetették alá, fizikális és mentális próbáknak, majd genetikailag módosították őket és erőnövelő kibernetikus implantokat ültettek beléjük. Valamint megkapták a szintén dr. Halsey által kikísérletezett Mjolnir páncélt, ami egy exosuit volt, mely a viselője erejét és reflexeit volt hivatott növelni. Az kiképzést és az eljárásokat nem minden gyermek élte túl. A 75 gyermekből, akiket a programra kiválasztott, csak 41 élte túl. A teljesség igénye nélkül a 41 név. Spartan 5, James, Spartan 6, Jai, Spartan 8, Lee, Spartan 10, Naomi, Spartan 11, Leon, Spartan 23, Daisy, Spartan 25, Robert, Spartan 29, Joshua, Spartan 30, Vin, Spartan 31, Otto, Spartan 34, Samuel, Spartan 37, Randall, Spartan 39, Isaac, Spartan 42, Douglas, Spartan 43, William, Spartan 44, Anton, Spartan 47, Kaiichi, Spartan 54, Hork, Spartan 52, Jorge, Spartan 53, Margaret, Spartan 58, Linda, Spartan 59, Malcolm, Spartan 62, Maria, Spartan 65, Sheila, Spartan 69, Solomon, Spartan 79, Arthur, Spartan 87, Kelly, Spartan 92, Jerome, Spartan 93, Grace, Spartan 99, Augustus, Spartan 101, Victor, Spartan 104, Frederick, Spartan 111, Adriana, Spartan 117, John Master Chief, Spartan 122, Mike, Spartan 122, Joseph, Spartan 129, Oscar, Spartan 130, Alice, Spartan 137, Karis, Spartan 141, Cal, Spartan 143, Romay. Ők voltak úgymond az ős Spartanok, akik kikerültek az eredeti Spartan 2 programból. Mivel később is jöttek létre Spartanok, csak miután dr. Halsey lebukott és kirakták a programból, a program átalakult. De erről később még beszélek. Ebből a csapatból emelkedett ki Spartan 117, az John. Már a program elején ő volt a legígéretesebb alany. Nem csak fizikális és mentális szinten, hanem volt egy különleges képessége. Rendkívüli módon szerencsés volt. A Halo Legendsben láthatjuk, ahogy dr. Halsey 5-ször feldob egy érmét, és John 5-ször eltalálja. Mi lesz felül az érmén, amikor az földeti? Így nem csak a programban kapott vezető szerepet, hanem dr. Halsey kedvence is lett. Sőt, saját tippem szerint meg is szerette, és saját sikerének zálogaként saját fiának tekintette. De erről is később. Szóval John kimagasló teljesítménye és vezetői készségei miatt hamar lépkedni kezdte a ranglétrát, és hamarosan Master Chief lett belőle, a legmagasabb rangú Spartan. Master Chiefnek, mivel egy amerikai játékról beszélünk,
egy létező amerikai tengerészgyalogos rendfokozata, a Pretty Officer Master Chief rendfokozata volt. Az amerikai tengerészgyalogság különleges egységeiben a csapatok, squadok legfőbb vezetőjét, Pretty Officer Master Chief, röviden Master Chiefnek, vagy még rövidebben Chiefnek vagy főnöknek nevezik. Ez egy különleges helyzetet teremt a szpartanoknak, mivel egyfajta különleges kommandós beosztásban voltak. Tehát John lett a legfőbb vezetője a szpartanoknak, és a kék csapat vagy squad állandó vezetője lett. A kék csapat eredeti tagjai John, Samuel, Fred, Fahyad, Linda és Kelly volt. Több lázadók elleni akcióban is részt vettek, majd egy napon az emberiség szembe találkozott egy másik szövetséggel, akik több fajt is magukban foglaltak, a Covenanttal. Az emberiség nem sokat tudott róluk, csak azt, hogy egy népszövetség, ami több fajból áll, és akik amint átlépték az emberiség felségűrjét, azonnal elpusztították a legelső emberi kolóniát, a mezőgazdasággal foglalkozó Harvestet. A szpartanokat azonnal bevetették, akik győzelmet győzelemre halmoztak, míg a Covenant olyan erőket nem vetett be, melyekkel hamarosan legyőzték az emberi hadat. A Covenantról. A Covenant egy több fajt is magába tömörítő szövetség, mely már évezredek óta létezik. Főbb hitvallásuk az általuk megtalált Forerunner technológiákból eredt, melyet félreértelmeztek és kidolgozták a saját vallásukat, a nagy utazás hiedelmét. Ami arról szólt, hogy akik a Forerunnerek által kitűzött célt, a felelősség leple kicsavart változatát követik, mely a mindenfajt legyőző és egybegyúró birodalom létrehozását tűzte ki, azok, akik e tanítások szerint éltek, és harcban estek el, azok egy felsőbbrendű életformába emelkednek fel, és istenekké válnak. Valamint hitték, hogy minden elhagyott Forerunner technológia, beleértve a halokat is szent és sérthetetlen. Ezeket ők azért kapták, hogy legyőzzenek vele minden másfajt és beteljesítsék a mindenfajt elpusztító nagy utazást, mely mindenkit e felsőbb szférába emel fel. Így nem csoda, hogy amikor megismerték az emberi fajt, akik minden hitüket semmibe veszik, azonnal szent háborút hirdettek ellen. A Covenant felépítése. Az ismert fajok a Covenanton belül Shai-Shu, a Forerunner indexelés szerint Perfidia vermis jelentése, áruló kukacok, más néven ők azok, akiket az emberiség profétáknak hív. A proféták teljes ellenőrzést gyakorolnak a vallási és politikai ügyek felett, így ők töltik be a Covenantban a vezető szerepet. Sangheili, a Forerunner indexelés szerint Macto Cognatus jelentése, relatív dicsőség. Más néven ők azok, akiket az emberiség elitekként ismer. A Sangheili faj tagjai erősek, büszkék és intelligens harcosok, valamint képzett harci taktikusok. A Sangheiliket szülőbolygójukról, a Sangheliosról nevezték el. Arckészségüknek köszönhetően a Sangheilek a szövetség katonai gerincét alkották, valamint a proféták testőrségét. Giralhane, a Forerunner indexelés szerint Servus Ferox jelentése. Rabszolga ők, azok, akiket az emberiség úgy ismert, hogy brútok. Ez a nagy kétlábú, óriási majomszerű faj a Doiszakról származik. Brutális erőszakosságukról és erejükről híresek. Kigyar. Forerunner indexelés szerint Perosus Latrunculus jelentése. Hamis bandita megjelölése. Covenant Secundarium Carnivora Predonis, latinul, a szövetség másodlagos húsevő harcosa, ez egy dinoszaurusz-szerű, saurita faj. Sokuk zsoldosként és kalózként segítették a Covenantot, bár a többségük független maradt. Őket úgy ismerte az emberiség, mint az energia pajzsos harcosokat. Ungoi. Forerunner indexelés szerint Monachus Frigus jelentése. Hideg szerzetes, ezek zömök két lábon járó, xenoízelt lábú, vertebroid intelligens életformák. Ők a negyedik faj, amely beolvadt a szövetségbe,
és a legalacsonyabb rangú faj a hierarchiába. Őket az emberiség a kis dolgok megnevezéssel illette. Leggoló Forerunner indexelés alapján. Ophis Congregatio jelentése. Kígyók gyülekezete. Ez olyan kis féregszerű lények faja, amelyek egyesülve a célnak megfelelő együtteseket alkothatnak, mint például a Maleggoló, amelyet az emberek úgy emlegetnek, a vadászok. A Leggoló olyan gépekbe is beépülhet, mint a Scarab, a Halo 3-ban találkozhattunk vele elsőként, és kombinált intelligenciájukat felhasználva irányítják a járművet vagy a gépeket. Janme Forerunner indexelés szerint Turpis Rex jelentése csúnya király. Az emberek úgy ismerik őket, mint drónok vagy bogarak. Ezt a fajt érző, repülésre képes rovarok alkotják. Az antigravitációval segített repülés elsajátítása szinte leküzdhetetlen stratégiai előnyhöz juttatta őket a harcban. Uragok, Forerunner indexelés szerint Factitius Indoors jelentése mesterséges lények. Az emberiség úgy ismeri őket, mint a mérnökök. Ez a faj biológiai szuperszámítógépként működik. Ők az egyetlen ismert nem harcoló faj, amely valaha is szolgálta a szövetséget, bár néhányan öngyilkos merénylőként robbannak fel. Nos, most, hogy kitárgyaltuk a Covenantot, a Halo univerzumában itt veszik fel a fonalat a megjelent játékok és könyvek. Halo, Contact Harvest. Miután az emberiség hajók eltűnését észlelte, a távoli Harvest mezőgazdasági kolónia környékén az Egyesült Nemzetek űrparancsnoksága Avery Johnson és Nolan Byrne törzsőrmestereket küldi a Harvestre, hogy hozzanak létre egy katonai milíciát, mivel azt gondolják, hogy ez is a lázadók műve. Megérkezésük után kiderül, hogy az eltűnések mögött idegen szövetségi hajók állnak, amelyek feltartóztatták a Harvest körüli emberi hajókat, hogy a Forerunnerek által hátrahagyott ereklék után kutassanak. A Harvesthez küldött emberi hajó tagjai megdöbbenve fedezik fel, miután a bolygót átvizsgálják, hogy a műszereik több százezer Forerunner lelidnek a Harvesten. Ezt követően úgy döntenek, hogy csapdát állítanak a gépeltérítőknek, majd Johnson és Byrne harcba bocsátkozik a Covenant erőivel. Ekkor egy másik szövetségi hajó is megérkezik a Harvesthez, melynek a legénysége a Brutóból áll, ami meg is szakítja a harcokat. Ezeknek a csapatoknak a főnöke Maccabeus, akit arra utasítottak, hogy erősítsék meg a Harvesten lévő ereklék jelenlétét. Az emberek tárgyalással akarják megoldani a helyzetet, ezért tárgyalásokba kezdenek a Covenant erőkkel. Maccabus unokaöccse Tartarus fenntartásai ellenére Maccabus beleegyezik, hogy a Harvesten tárgyalásokba kezdjen az emberekkel, azt gondolva, hogy ezzel megszerzi az Forerunner erekléket. A Harvesten tartott találkozó kellős közepén a szövetség tüzelni kezd az emberekre, és a béketárgyalások megszakadnak. A magas szeretett szent városában, ami a szövetség központi városa, két Saint-Hum, Fortitude és Tranquility, akik a szövetségi erők miniszterei, azt tervezik, hogy átveszik a szövetséget jelenleg vezető három profit helyét. Ezért áldásért és tanácsért felkeresik a filológust. Miközben a Tranquility és az Fortitude találkozik a filológussal, az Oraculum, a Candibrias nevű szuperszámítógép, melyet még a Forerunnerek építettek és Covenant megtalált, felér. A szuperszámítógép tájékoztatja a Saint-Humot, hogy a Harvesten talált Forerunner technológiák mellett az emberek telepedtek le, ami azt jelenti, hogy a szövetség tanításai hamis. Fortitude belátja, hogy az igazságot soha nem szabad felfedni, nehogy a szövetség szétszakadjon. Eközben a Harvesten Johnson és milíciája továbbra is ellenáll a Covenant támadásainak. Maccabeus parancsot kap, hogy bombázza le a bolygót az űrből, de az nem engedelmeskedik, és földi támadást indít, hogy visszaszerezze az erekléket. Ezért Joshon és csapata felszáll egy orbitális platformra, hogy evakuálják Harvest lakosságát. Tartarus miután megtudta, hogy az unokabátyja megszegte a parancsot,
Kihívja Maccabeuszt, hogy ő vegye át a Brute falka vezetését. A kihívása sikerrel jár és megöli nagybátyját, így ő lesz a következő vezető. Az emberi civileket és a Harvest túlélőit sikeresen evakuálják a bolygóról, míg a magas szeretet Szent városában a puccs sikeres lesz és Fortitude és Tranquility miniszter, valamint a filológus lesz az új proféta vezető. Az új vezetőség pedig úgy dönt, hogy háborút hirdetnek az emberiség ellen, hogy elfojtsák a megismert igazságot. Halo Wars. A Tűz Szelleme nevű szuperhordozó űrhajót a Harvest bolygóra küldik, hogy vizsgálja meg a Covenant tevékenységét. Megérkezésüket követően Carter megtudja, hogy a Covenant feltárt valamit a bolygó északi pólusán. Amikor az emberek Harvesti fő előőrsét elfoglalják, Carter megparancsolja Forge-nak, hogy foglalja vissza azt. Nem sokkal ezután Forge felderíti a Covenant ásatást, és rájön, hogy a Harbiter irányítása alatt felfedeztek egy Forerunner létesítményt. Forge csapatai legyőzik a szövetség erőit, mielőtt azok elpusztítanák a létesítményt. Anders, a Tűz Szelleme űrhajó tudósa is leszáll a bolygóra. Megállapítja, hogy a létesítmény egy csillagközi térkép, és felismer egy olyan koordinátát, amely az Arcadia emberi kolóniára mutat. Miután megszökött a létesítményből, a Tűz Szelleme Arcadiába utazik, ahol a szövetség megkezdte a helyi városok kifosztását és civilek lemészárlását. Forge felveszi a kapcsolatot a helyi Spartan különleges erőkkel, és segít az evakuálási folyamatban. A UNSC erői felfedezték, hogy a szövetség egy óriási energiapajzsot épített, hogy elrejtse egy gigantikus Scarabeus szuperfegyver építését és a környéken lévő Forerunner építmény romjai. Az UNSC erői kísérleti berendezéseket használnak a Scarabeus elpusztítására. Az Arbiter elrabolja Anderst egy mentési művelet során, és megszökik a bolygóról. A Tűz Szelleme pedig üldözi kezdi. A Tűz Szelleme követi Anders jelét egy másik csillagrendszerben található, feltérképezetlen bolygóra. A bolygó felszínét megfertőzte a parazita Flood, amely megtámad és asszimilál minden érző életet, amellyel találkozna. A Tűz Szelleme akaratlanul is aktivál egy Forerunner dokkoló állomást, és behatol a bolygó belsejébe, így kiderül, hogy a bolygó valójában egy Forerunner előőrs, üreges, lakható belsővel és egy miniatűr nappal magjában. A Covenant terve az, hogy aktiválja a rendkívül fejlett Forerunner csillaghajók szunnyadó flottáját az installációban, és felhasználja őket az emberiség elpusztítására. Amíg a Forerunner hajókat aktiválják, Anders egy teleportációs eszközön keresztül megszökik, és végül megmentik őt. Carter úgy dönt, hogy elpusztítja a Forerunner flottát, és nem engedi, hogy a szövetség felhasználhassa azt. Anders tervet dolgoz ki, hogy felrobbantja a hajó FTL reaktorát a bolygó központjában, amivel a robbanás összeroppantaná a bolygót és szupernóvát okozna, ami mindent elnyelne és megsemmisítene maga körül. A bolygóra szállítja Forge és csapata a reaktort, de megtámadják őket az Arbiter és elitjei. A Spartánok legyőzik az idegeneket, Forge pedig megöli az Arbitert. A harc során a reaktor megsérül, ezért kézi robbantásra van szükség. Forge elküldi a többi Spartánt, akik nem hajlandóak távozni, de meggyőzi őket, hogy szükség lesz rájuk a következő harcban. A Tűz Szelleme megszökik, amikor Forge túlterheli a reaktort, elpusztítva a flottát és a Forerunner előőrsét. Anélkül, hogy a fénysebességnél gyorsabb meghajtása lenne, a Tűz Szelleme csak sodródik az űrben. A legénység krionikus alvásba menekül a hosszú távú túlélés érdekében, miközben Carter egy utolsó pillantást vet Forge üres krionsövére. Halo Reach. A Noble csapat utánpótlásra szorul, ezért egy új Spartánt, Hatos rendelik ki hozzá. Hatos találkozik a Noble csapat többi tagjával a pihenő táborukban. De May el sem helyezkedik, amikor parancsot kapnak, hogy vizsgálják ki, miért került offline állapotba egy kommunikációs relé. Felfedezik, hogy a Covenant erői megszállták a Reach-et.
Miután jelentették a Covenant erők jelenlétét a Reach-en, a csapatot kétfelé osztják. Míg Jorge, June és 6-os felderítő küldetést hajt végre, addig a csapat másik fele elmegy a kartbázisra, a haditengerészeti hírszerzési hivatal létesítményébe, hogy megvédjék azt a Covenant erők támadásaitól. Mikor megérkezik a Noble csapat a kartbázisra, azt valóban Covenant erők támadják, ezért felveszik velük a harcot. A támadás visszaverése után a Noble csapat találkozik Catherine Halsey-val, a Spartan program és a Mjolnir motoros páncéljának kifejlesztőjével. Dr. Halsey megosztja aggodalmát velük, hogy a bázison lévő ONI adatbázist a szövetség erői valószínűleg le akarják majd tölteni, ezért azt is mindenképpen ki kell menekíteni a bázisról. Eközben June, Jorge és 6-os felfedezi a gyülekező inváziós erőket. Az USNC-t értesítik, akik másnap reggel támadást is indítanak az invázió visszaverésére. A Noble csapat felderítő tagjai segítik a csapásmérő erőket, célba veszik a kulcsfontosságú tüzérségi állomásokat és parancsnoki állásokat, de ekkor egy álcázott Covenant szuperhordozó fedi fel magát. Mivel nincs olyan fegyvere a bolygón a USNC-nek, amivel a szuperhordozót megsemmisíthetnék, ezért Jorge és 6-os megszerez egy Covenant korvettet. Annak hiperhajtóművét kiszerelik, hogy azzal berepülve a szuperhordozóba felrobbantsák azt. Jorge és 6-os eközben a Covenant korvettel sikeresen elmenekül. Felfedezik, hogy a kialakult harcban a hiperhajtóműre szerelt időzítő megsérült, ezért valamelyiküknek kézzel kell felrobbantania a hiperhajtóművet. Mivel az, aki felrobbantja a hiperhajtóművet, feltételezhetően nem éri túl, Jorge rábízza 6-osra a dögcéduláját, majd kilöki őt a korvett ajtaját. Jorge hátra maradva a korvetten felrobbantja a motort és megsemmisíti a Covenant szuperhordozót. Nem sokkal ezután egy újabb Covenant flotta érkezik Reachre. 6-os miután magához tér, segít a város védelmében és a polgárok evakuálásában, majd újra visszatér a kard bázisra, és egyesül a Noble csapattal. A Noble csapatot Dr. Halsey a föld alá viszi. Egy őszi idegen lelethez, melyet itt Reach-en találta. A leletet már évek óta vizsgálták, majd sikeresen le is töltötték annak adatbázisát, amit aztán az ONI adatbázisába integráltak. Dr. Halsey ezen adatbázis segítségével, valamint a saját tudatának egy részletét hozzáadva, létrehozta a Cortana nevű mesterséges intelligenciát, mely segíthet az emberiségnek megnyerni a háborút. Miután felfedte a Noble csapatnak a kard bázis kutatását, a mesterséges intelligenciát átadja nekik, azzal, hogy mindenáron meg kell védeni azt. Ezután a Noble csapat feladata a Cortana mesterséges intelligencia és az ONI adatbázis elszállítása az UNC őszoszlopa nevű csillaghajójára, amely egy hajógyárban dokkolva vár rájuk. June pedig elhagyja a csapatot, hogy elkísérje Halseyt a kastély nevű bázisra. Útban az ősz oszlopa felé a Noble csapat tagja, Carter súlyosan megsebesül és feláldozza magát, hogy 6-os és Emily elérje a hajógyárat. A hajógyárhoz érve a Noble csapat megmaradt tagjai átküzdik magukat a hajógyárat körülfogó Covenant erők, a dokkhoz érve Emily megpróbálja megvédeni az ősz oszlopát. A dokk védelmi rendszerével a Covenant támadógépektől, addig 6-os a Covenant szárazföldi erőivel harcol. Emily úgy dönt, hogy hátra marad és 6-ost küldi az ősz oszlopára, majd harcba kezd egy Covenant csatacirkálóval. A terve az, hogy a dokk védelmi rendszerével elpusztítja a Covenant csatacirkálót, biztosítva az ősz oszlopa nevű űrhajó elmenekülését. 6-os felszáll az ősz oszlopára, és a csillaghajó sikeresen elmenekül.